Jaj, szevasztok, üdvözlet mindenkinek. 7 óra 43 van. És úgy döntöttem, hogy akkor gyorsan mielőtt, mert már felkeltem amúgy, úgy döntöttem, hogy akkor csinálok egy kis videót. Lehúzom a kis üvegemből a vizet. Ugye tudjátok, volt a minden tudó víz sorozatom, amit igazából úgy volt, hogy folytatok. És most akkor legyen az, hogy folytattam a minden tudó víz 26. rész volt, akkor ez legyen a 27. Minden tudó víz 27. rész. Úgy döntöttem, hogy akkor már, ha már itthon vagyok, akkor megcsinálom. Az előbb kivittem a kutyát, és az az érdekesség, hogy arra lejjebb egy picit, ott a focipálya fele néztem, felfelé, arra az ég fele, ott gyönyörű, szép, tiszta az ég. Aztán kicsivel följebb, visszafelé, erre visszafelé, felénk, be van borulva az égbolt. Amit nem értek. Tegnap mondjuk esett egy kicsit az eső, de nem sokat. Nem tudom, hogy miért ilyen az időjárás. Remélhetőleg azért nem lesz mindig ilyen beborult az ég. Bár ha be van borulva, az nem baj. Csak ne essen, mert ha esik, az meg nem jó. Mert akkor nem tudok sehova menni, mert akkor nem tudok úgy elmenni másfelé. Mert azért örülök néha, hogyha tudok mászkálni, mert sokkal jobb, hogyha tudok mászkálgatni. És azért higgyétek el nekem, hogy jobb, amikor így el tudsz menni valamelyre, egy kicsit kimozdulsz, nem mindig a lakásban kell ülni. Na, kis poharamba, lájkos poharamba töltünk vizet. Várjátok, mert lássátok, hogy lájkos pohár. Nem tudom, mennyi látszik a... történet. Na, pont annyi van benne, majdnem egy pohárra való víz van benne. Charlie Sheen! Igen, Anfield. Tisztázzuk a herbis dolgot. Ja, hogy 2 évvel ezelőtt 228 000 megtekintés ez az a videó. Mondjuk azt a videót sose láttam még. Lehet, hogy nem is fogom, mert hamar elfelejtem, aztán most kiadja. Aztán ennyi. Ugye esténként mindig majdnem teletöltöm, legalább idáig töltöm vízzel az üveget, vagy valamikor teletöltöm, és akkor esténként, hogyha felébredek, és pont ki vagyok egy picit száradva, és szomjas vagyok, akkor iszok egy nagyon picikét a vízből, egy-két nagyobb kortyócskát, és akkor tök jó. De valamikor meg ilyen 5 percenként ugye iszok belőle, aztán meg vécére kell menni. Van ez az érdekes dolog. Nem tudom, hogy mennyien isztok vizet úgy általában naponta, mert azt mondják, hogy legalább nem tudom hány litert. A nyári időszakban kell nagyon sokat meginni, de hát baszki, az ember nem tud meginni mondjuk 80 litert, vagy 8-10 litert nem tudsz meginni, akár jó, most mondtam valamit, de igazából legalább 4 litert kell meginni naponta. Tehát a nyári időszámítás. Télen nem tudom, hogy hogyan, annyira én nem szeretem a vizet, amúgy se én inkább kólát iszok, bár az nem egészséges, azt tudom jól, de vizet azért nagyon ritkán, tehát csak esténként, amikor lefekszem, akkor iszom egy pár kortyot, főleg, hogyha ha marad, akkor meg reggel megiszom így pohárból, vagy üvegből elkortyogatom, de amúgy nem szoktam vizet inni, csak esténként. Amúgy meg igazából nagyon kevés vizet iszom. Hát, amit mondtam is az előbb esténként, leginkább kólát iszom, amit azért úgy, ja. Most tegnap ittam este meg egy fél üveggel, ami azért érdekes, mert itt van 2 üres üveg. Most minek rakom ide ezt az üveget, te mennyi, de lesz szépen a helyedre. Még el is borulsz, hát ne szórakozz már velem, most nézd meg. Leállítalak a talpadra, az felborulsz. Ha nincs is lába, az mégis felborul, látod? 4 lába van, mégis megbotlik, csak hogy ennek már nincs lába, az mégis megbotlik. Eldöltél, mi van? Álmos vagy? Akkor aludjál, jó éjszakát. Az üveg olyan régi már, hát ugye az kólás üveg volt. Atya úristen, azt is mikor megvettem, ugye ez az üveg az azért már látszik, hogy elég régi, tehát már megviselt nagyon az üveg. Hát ez megélt nagyon-nagyon sok minden tudó víz részt. Most a 27. rész van, érted? 27. részt éled meg. Fantasztikus dolog. Ez az üveg, ez zseniális. Igen, nagyon sok részt megélt. Lehet, hogy még többet is megfog, nem tudom. Tehát. Na most lerakom megint, de ha megint földön, most nem dönt fel, jó. Ígyunk még egy kortyvizet. Na, Charlie Sheen. Ja igen, amikor néztem a videót. Matúz vlog.
ugye Matúz Ádám a videóklipek forgató klip szakértői, vagy szakértője, szakértői, milyen szakértő, egyedül van. Matúz Ádám ugye videóklipeket forgat a GVM-nek, Gino-kkal, mi is, Opitz Barbie, ugye tudjuk, a Megutáltam című dala GVM-nek, ami elég szép nézettséget ért el. Most nézem, hogy 6 órája rakta fel a srác. Na, hát azt János nem néztem meg. Jaj, gyerekek, hihetetlen. Herbie Reflektor fényből az éjszakába. Na, hát az meg 26 perces. Na jó, azt majd végignézem, nem sokára. Lelkesen rágöcsöltünk erre a dologra, hogy most ugye Ádám Mobil ugye most elég rossz helyzetben van, innen is üdvözöllek, és kitartást kívánok, nem róla akartam beszélni, hanem a Molnár Krisztiánról, hogy vannak olyan youtuberek, vagy videó youtuberek, nem is youtuber, tehát ilyen Miki Egér kinézetű, ami nem a Molnár Krisztiánra gondolok, hanem vannak ilyen nagyon aprócska, pici kis youtuberek, akik remegnek a kamera előtt, és ideg sokba kerülnek, hogyha neki nem jön össze valami, na mindegy. Molnár Krisztiánnak ugye a csatornája belekerült valami, nem tudom kinek a látószögébe, és elvette tőle, nem tudom, hogy sikerült ezt akikinek elszúrnia, nem tudom, hogy az, szerintem nem tudom, hogy az ő hibája, de egy videóban azt mondta, hogy valahol regisztrált és megadta azt a csatorna nevet, vagy címet, nem tudom, és hogy így került be rossz kezekbe. Hát vissza fogod kapni remélhetőleg. Az új csatornájára mindenképp feliratkoztam, be fogom ide rakni az új Molnár Krisztián csatornájának a linkjét. Ha netántán nem így tennék, akkor Instagramon írjatok már rám, hogy figyelj már, jó, nem raktad be a linket a izébe, és akkor maximum ott is el tudom küldeni, vagy ott majd kirakom a képet mondjuk Instagramra, egyszerűen ott is kirakhatom. RioMC26-on be tudtok követni, azt ennyi. Vicces, locsoló versek, szakadok, hát én is, mint az eső, vagy rólam az esővíz. Majka és Curtis újra együtt, hírek, júj, de nagy dolog, atya úristen. Amúgy meg már mindenki tudta, hogy ez lesz a vége. Ja, amúgy tényleg ez lett a vége, hogy újra összeállt a banda. Tehát ezt mindenki tudta, jó, hogy Majka és Curtis újra össze fog állni. Bár mondjuk ez az egy év alatt folyamatosan kontaktoltak, folyamatosan beszélgettek, és folyamatosan tudtak egymásról. Meg ők azért beszélő viszonyban voltak, tehát ez a nagyon nagy összeveszés igazából marketing miatt volt. Meg szerintem ezt nagyon jól el tudták játszani. Ez az én véleményem. Nem tudom, hogy más hogy van vele, de szerintem nagyon sokan úgy vannak vele, hogy egy csak megjátszott történet, és bla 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 bla. Ja, nem tudom, az egyik ilyen sztárban sztáros szereplésék után volt valaki, aki valaki fölrakta a videót, és valaki oda kommentelt, hogy milyen jó lenne együtt csinálnak az ipart. Gondolkodtam, hogy hát már így együtt csinálják az ipart, ha nézte a tévében őket szerepelni, akkor elmondták ottan, hogy újra összeállt Majka és Curtis, és újra együtt dolgoznak. Tehát, hogy nem értem, hogy sokan miért nem hiszik el, hogy együtt dolgoznak. Ez érdekes, nem? Hogy lehet ez? Hogy... Ne? Ennyire érdekes, tehát nem is vágom ezt. Zendület, rendület, valami ilyesmi a csávó neve. Báj Alex fedezte fel a srácot. Van a Báj Alexnek egy olyan csatornája, hogy apu bemutatja. Van itt a rendület, zendület díszdal, amit állítólag valami, nem tudom, Zsétóvennek vagy kinek írt a csávó, már régi már, ugye a dal, de újra felvételre került, lett hozzá egy videoklip is írva. Nekem tetszik a dal, rendület, zendület nevű csávó dala. Van a Luca, meg van a Psi, ugye a könnyek, ami 3 hónap alatt csak 1,4 milliót ért el. Amúgy meg, ha EMBP Bellaként írták volna ki, legalább lett volna 15-20 millió is. De igazából ennyi. Kíváncsi vagyok, hogy erre az apu bemutatja Báj Alexos csatornára mi fog felkerülni, tehát a hashtag apu bemutatja csatornára mi fog még felkerülni, milyen előadókat fogunk még felfedezni. Hát kíváncsi leszek, hogy a Manuel például mit tud hozni, milyen új dalt. Színek ugye van a jó van száma, amit még mindig nem adtak ki, nem tudom, hogy miért húzzák mind a rétes madzagot, de
az a dal mondjuk egész jó lett, meg amiket így bemutogatnak a Zélnap a Budapestben, az ja. Mondjuk elég nagy promóciót kap az a Jóvandal, de azért most már jó van, ki lehetne adni azt a Jóvandalt, mert kíváncsi lennék rá, meg szerintem sok mindenki. Úgyhogy ennyi. Na. Jól van, rendben van, a szíved a helyén van. La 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 la, vigyázz magadra. Na jó, van, ennyit szerettem volna, majd lesz valami a leírásban, megtaláltok mindent. Instagramon kövessetek be a RioMC26-on, meg a RioOfficiál25-ön. Mindenképp keressetek rám az Instán, aztán írjatok nekem Pistán. Sziasztok! Nagyon nagy királyok vagytok, testvéreim.